Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim, ez itt a Bayern München Hertha BSC meccs, mindjárt kezdünk. Már itt is van, hogy megmutassuk önöknek a Bayern München Hertha BSC barátságos mérkőzést. Nézzük hát akkor ezt a meccset. Na, szóval akkor kezdjük is el a mérkőzés, Bayern München Hertha BSC barátságos meccs. Hát mondhatni, hogy ilyen sörmeccsféle, hiszen ez az Audi kupa. Ez mindig ilyen sörmeccs volt, a Bayern München meghívta a Herthát, a Manchester United-et, a Borussia Dortmundot, és akkor ugye van a Bayern, és ma játszik ugye a Manchester United a Borussia Dortmunddal játszott, ahol nagy meglepetésre a Borussia Dortmund meg tudta verni 3-0-ra, 3-2-re a Manchestert, úgyhogy 2-0 vezetett az első fél időbe a Manchester, aztán pedig egyenlítettek két Götze gól, aztán pedig Grosskreutz bevágta azt a gólt. Tehát akkor BVB Dortmund kontra Bayern vagy kontra Hertha meccs lesz, attól függ, hogy ki nyer. Itt pedig egy óriási hiba, aztán Neuernek kell kivágni a labdát. Dobhat a Hertha. Rafael jön a beívelt labda középre, és majdnem egy öngolt fejel. Rafinha. Első perc. Jön a szöglet, ugye első perc, a 18. perc. Müller viszi a labdát. Müller. Robben. Schweinsteigernek egy eléggé hosszú labda, de Christian Lell viszont most tudta ezt akadályozni, hogy ne legyen mégis olyan jó labda. Pedig Kobiásvili ugye fel a labdát. Ugye a Hertha tavaly jutott fel a másodosztályból, és most itt vannak. És az lenne, hogy ez az első elvárás, hogy verjék meg a Bayern, de hát ez ugye nem is olyan kis elvárás. Sőt, olyan nagy, mint az Eiffel torony, pedig egy mellészázlövést láthatunk még egyszer, ami lehet, hogy megpattant. Nem, Neuer rúghatja ki. 25. perc. Semmi gond, hogyha itt 0-0 lesz, vagy 5-5, vagy 100-100, akkor ugye büntetőkkel fog itt minden eldőlni, hogy ki lesz a Dortmund holnapi ellenfele. Az biztos, hogy az Audi kupában már Bundesliga finálé lesz, de akkor gyorsan a holnapi napot mondom. Holnap 15:40-től közvetítjük a Manchester United kontra Bayern vagy kontra Hertha meccset a harmadik helyért, és aztán pedig este 8:30-kor, mint ma, közvetítjük majd a Dortmund kontra Bayern vagy pedig kontra Hertha mérkőzést. Pedig egy gyenge próbálkozást láthattunk, amit nem tudunk visszanézni. Ribéry, jön a szöglet, Boateng, és nincs benn. Kraft szerencsétnek mondhatja magát. Kraft fölrúgja, Luis Gustavo és Rafael harcolnak. Neymar, Rafael, Ramos, és szépen blokkolja a lövést. Ugye Bastuber, Lám, nem jó labda, Luis Gustavo, Schweinsteiger, Luis Gustavo, Müller, Robben, ajaj, szabálytalankodtak Robbennel szemben, Robben ugye nagyon porcelánból van, ugyanúgy szinte mint Ribéry. Robben, 1 perces adás, 46. perc, ott van a labda, Gomez fut még azért, hogy elérje, de Ebert kicsit gyorsabb volt, előrelő, és akkor végül is van az első félnek, majd folytatjuk minden a másodikkal. Hát itt is vagyunk, hogy folytassuk önöknek a Hertha BSC FC Bayern München meccset,
Audi kupa elődöntő meccsét. Lell, Ebert, Lahm, vissza Schweinsteigen, és Schweinsteigen Ribéry, Lahm, Müller, Luis Gustavo, Robben, Rafinha beadja, és kivágják Kraft elől a labdát. 56. perc, Rafinha nagy bedobásra készülődik, jön be a labda, Gomez mellé. Hát ez is mondjuk szoros volt, hogy bemegy vagy nem megy. Szöglet, Robben, jön befele a labdája, Boatengnek az tökéletes lett volna, de csak volna. Pedig Bayern mit bedobás lefelé, hogy Koviásvili is folyjon Romi. Robben! Szereli Schweinsteiger, ő egyből beadja, neki nem jó a beadása, Robben. Ramos. Neymar. Rengetegen vannak helytársok és Bayernesek is. Hát most már 5 hertárs kontra 8 vagy 7 Bayernes, 3 vannak csak fönn, és Schweinsteiger féli mellé megszereztem a labdát, 67. perc, mindjárt! Robben a labdával, Gomez, Müllernek ott ragyogó labdát! Müller lemaradt rúgni! Müller mellé tudja ezt az ordító helyzetet rúgni! Kraft nagyon méges Hubrikra, mert tudja, hogy hogyha ezt kihasználja volt csapattársa Thomas Müller, akkor most az csúnya lehetett volna. Szóval Ben Hatira. Hát igen, Ben Hatirára szükség van a cselezési tudása miatt, és a lövési tudása miatt is. 73. perc. Luis Gustavo elfejeli Robben, Müller, Schweinsteiger, Lahm, szép labda Robbennek, Ribérynek, Ribéry túlcsicsázta. Lejön Müller és följön az ő helyre Toni Kroos. Lehet, hogy jó csere, lehet, hogy nem. Szóval ez a szöglet jónak fest! Mellé! Holger Bachstuber fejelt. Kraft. Fölrúgja. 80. perc, még 10 perc van hátra a másodfélidőből, és hogyha így se dől el semmi, akkor büntetők lesznek. Mário Gomez. Schweinsteiger. Szép keresztlabda, Ribéry beadja, laposan, Hát nem tudom, hogy Kroos-t fölrúgták-e, vagy csak magától esett el. Vagy ha fölrúgták, akkor azt büntetőnek kellett volna legyen. 6 perc van még hátra, hiszen 84. perc, jön a szöglet gól! Helyzet! Bocsánat. Jeremy Boateng. Hát igen, ez veszélyes volt. 86. perc. Fölrúgják a labdát. Pedig ott ül. András ott ül. Ramos. Eltolja. Nagyon jó helyről kap szoldulást a Hertha. Illik kihasználni, de hát ugye mindannyian tudjuk, hogy Manuel Neuer áll a kapuba. De Ebert túl tud eljárni az eszén. Az Audi kupa fináléről van szó. Fölé. Ebben is több volt. Úgy nem volt azért olyan rossz lövés, de a jótól azért még messze volt. 89. perc. Neuer fölrúgja a labdát. Kroos és Neymar. Kroos megnyeri ezt a párharcot, Luis Gustavo, Rafinha. Kroos, hát vissza akarta neki adni. Kroos, ugye Rafinhának, de nem jött neki össze. 3 perces adás, ebben a pillanatban lejár. Ebert, Jacker, Rafael, Ramos. Az Audi kupa fináléjába jutás a célja mindkét csapatnak. Ott Luis Gustavoé. Ben Hatira mellől elrúgja.
És akkor jönnek a 11-esek. Na nézzük. Mário Gomez az első 11-es rugó, Thomas Kraftnak rúgja Mário Gomez. Itt pedig a férfi. Na nézzük Gomez büntetőjét. Gomez és Kraft. Felső kapufa, Gomez kihagyja. Eddig, hogyha most berúgja a következő lövést a Herthából Ramos, akkor vezetni fognak. És mellé rúgja, hát ennél 5-ször jobb lövés volt Mário Gomezé. Legalább az kapufa lett is el is látta a kaput. Toni Kroos rúg Kraftnak, 0-0 eddig a büntetőpárban. Kroos berúgja, ő csereként jött be, de be is vágja. Thomas Kraft nem tudott mit tenni már. Rafael, tudod járni Neuer eszén. Rafael, nem! Manuel Neuer, kivédi a büntetőt. Ribéry, ha ő berúg, akkor már nagyon-nagyon el fog húzni a Bayern Herthától. Ribéry, és kihagyja! Thomas Kraft, a nagy favorit kihagyja. Hogyha ezt most berúgja Ben Hatira, akkor egyenlít. Ben Hatira, maga biztos. Neuer középre várta a lövést. Arjen Robben, ő neki muszáj berúgnia. És nem teszi meg! Thomas Kraft! Elképesztően jó formában van a Hertha. Hogyha ez berúgja Ebert, és a következőt kihagyja valamelyik Bayern, és akkor be van a fináléba. A Hertha és 2-1-re vezet is a Hertha, hogyha ezt most kihagyja a következő játékos, aki nem más, mint Bastian Schweinsteiger, muszáj ott küldeni. Ő profi 11-es rugó. Bastian Schweinsteiger és Kraft. Gól. Viszont ezt most muszáj Neuernek kiszednie, mert hogyha nem, akkor sajnos a Bayern kiesik, és játszik a Manchesterrel. Neymar. És kiszedi Neuer! Eddig az összes lövésen középen maradt a német kapus. Most is ott maradt, és most kisüti. Luis Gustavo. Neki muszáj berúgnia. És nem teszi meg! Megint Neueren lesz a világ szeme. Thomas Kraft. Ott ül a volt Bayernes. Fölé rúgja! Hát lehet, hogy van egy kis honvágya ide Münchenbe, de fölé rúgja. Ez a legrosszabb 11 párban, amit eddig láttam. Lám! Az első hibáig megyünk, ugye? És Philipp Lahm azt nagyon berakta. Elképesztő. Hogyha most kihagyja Ronny, akkor a Bayern München a fináléban van a BVB Dortmunddal együtt. Neuer kiszedi! A Bayern München az Audi Kupa fináléjában benne van. Elképesztő, mit csinál Manuel Neuer. Amikor a legfontosabb neki, hogy kiszedje, kiszedi. Elképesztő. Örjön a Bayern München. Elképesztő büntetőpárban, viszontlátásra holnap a Bayern München Manchester, a Bayern München BVB Dortmunddal jövünk vissza, viszontlátásra, viszonthallásra.